köszöntünk ezen újabb beszélgetésünkre, amikor édesanyámmal, Tündével leülünk és megbeszéljük az életünkben történt tapasztalatokat, megossza velem, hogy én, mint fiatalabb lánya, tanuljak az ő múltjából, hogy én is ugyanazokat a hibákat el ne kövessem. Szeretettel köszöntelek, anyu. Szia! Hogy vagy? Jól, nagyon jól. Akkor jó. Nagyon vártam már ezt a beszélgetést, hiszen egy olyan ponthoz értünk el az életedben, ami egy fordulópont, ha lehet úgy mondani. A múltkori beszélgetésünket úgy zártuk, hogy el fogunk beszélgetni arról a pontról, ami elvezetett és vezet ezen az útadon. A depresszióból való gyógyulásodban hozzásegített, lupuszos voltál, most már nincs lupuszod, tehát pánikbeteg, sok minden olyan dolog volt az életedben, ami lassan lemaradt. Szeretném, ha erről a pontról beszélnénk, mi történt az életünkben, mi történt az, ami változást hozott neked. Hát örömmel fogok ma beszélni erről. Lehet, hogy egy kicsit hosszabbra fog sikerülni a történet, mint ahogy gondolnád. Ez egy nagyon lényeges pontja az életemnek, és szeretném aprólékosan kibontani. Hát depressziót említettük, de hogy azt is, hogy milyen mélyponton voltam, sokszor bejöttél, néztél, aludtam napokig. Igen, ezt beszéltük. Ezt már megemlítettük. Na, egy ilyen állapotba, mikor ilyen helyzetbe kerültem, ilyen mélyre, akkor feltettem a kérdést, hogy létezik-e számomra ebből kiút, vagy most már teljesen mindegy nekem, nem vagyok fontos senkinek, elmeséltem már a múltkor. Igen, picit említettük, hogy volt egy menedékhely a Bucsimba, ahova menekültél ilyenkor, és igen, próbáltál a Jóistennel kapcsolatot fenntartani. Igen, de ez alkalommal otthon történt, a lakásunkban, és nagyon-nagyon el voltam keseredve. Mikor úgymond kiózanodtam ebből a mély alvásos periódusból, egy kicsit úgy helyre jöttem, Igen, akkor mert újra ezek is hullámokba jöttek, akkor rám szakadt a valóság megint. Tehát akkor azért ettem magam, hogy ez már így nem mehet tovább, valamit tenni kell, ebből valahogy ki kéne jönni, mit tegyek, tehát mindig akkor ezek a gondolatok emésztettek. És ez alkalommal nagyon mélyre kerültem megint, és abszolút nem éreztem magam értékesnek. És tudtam, hogy küzdök avval, hogy reggel fel tudjak kelni időbe. Tudtam, hogy olyan mélyen alszom, főleg reggel fele, hogy nem tudtatok felébreszteni. És arra kértem a Jóistent, hogy ha lehet, akkor ébresszen fel 5 órakor engem, ha még jelentek valamit számára, ha nem csak egy szám vagyok én is a többi között, hanem személyesen szeretném a Jóistent megismerni, megtapasztalni. És így elaludtam. Tudtam, hogy ez teljesen lehetetlenség nekem, tehát olyasmit kértem, amiről meg voltam győződve, hogy lehetetlen. Csak ha az Isten közbe lép, akkor fogok én 5 órakor megébredni. Úgyhogy ez egy olyan, tehát egy lehetetlenséget kértem a Jóistentől. 0,001%-ot se adtál, hogy megtörténhet ez. Nem. Azért kértem az Istentől, mert tudtam, hogy ha ez meg fog történni, akkor ez egy kézzelfogható csoda lesz nekem. És ezzel elaludtam. És arra ébredtem, hogy a nevemen vagyok szólítva, tehát Tünde, és kinyitottam a szemem, az éjjeli szekrényen volt az elektromos óra, és amikor ránéztem, akkor 5.00. És ez
azonnal eszembe jutott, hogy az Isten szólított meg. Tehát, hogy ez az Isten hangja volt. Senki nem volt a szobába. És ez a gondolat, ez az egy gondolat, hogy az Istennek fontos vagyok. Az Isten megszólított, az Isten megérintett. Ez olyan energiát adott nekem, hogy nem ismertem magamra. Egyből ki tudtam pattanni az ágyból, tehát olyan energiám volt, mint soha. Kiszálltam az ágyból, kipattantam, és tudom, hogy leszaladtam a 4. szintről. A garázs mellett volt egy ilyen műhelye apunak, egy olyan kicsi zárt szoba, és ott szoktam mindig visszahúzódni, éjszakákon keresztül sírdogálni, olvasgatni, tehát ott voltam én magamba, a bánatommal. És oda szaladtam, az volt a menedékhely a házba. A csendes kamra. Csendes kamra, igen, a belső kamra. És oda szaladtam, és most már örömömbe sírtam. Zokogtam, hogy a Jóistennek fontos vagyok, és neki úgy látszik, hogy célja van velem. Ez volt egy olyan fordulópont az életemben, amikor úgy az Isten közelségét megéreztem, ami bátorságot és energiát adott az életemnek, hogy tovább menjek. Na de hát ettől még nem változott semmi, úgymond az életemben. Az igen, hogy kezdtem keresni nagyobb bevetéssel a Jóisten. Tehát meg többet, gondolom lelkesedéssel is igen, ezután. többet kutattam, többet olvastam, többet imádkoztam, kértem a Jóisten segítségét. Tehát ez ment ugye egy darabig, de hát újra hullámvölgyek, újra visszacsúsztam mélyre. Persze azt itt még meg kell említsem, hogy talán már említettük, hogy pszichológusokhoz jártunk, még Amerikába is eljártunk. És gondolom, hogy eddig már apu is úgy megsokalta ezt az állapotot, mert egyik nap avval jött haza, hogy az interneten meglátta, véletlenszerűen, mondjuk Az Isten, így. hát az ember így, Az így ember mondaná. így mondja, hogy Stupinba, Brassó mellett lesz szervezve egy ilyen családi hétvége, hosszú hétvége, szerdától egészen vasárnapig. Na, nektek iskola volt, úgyhogy nem mehettünk együtt az egészen, és eldöntöttük, hogy elmegyünk. Családdal foglalkoznak, számítottunk személyesen is beszélgetni velük, hogy segítséget kérjünk ettől a házaspártól, akik Amerikából érkeztek, az előadók Amerikából jöttek. És annyit szeretnék megemlíteni itt, hogy ezúttal lelkesedtem nagyon, mert ez volt az első, tehát apunak az első próbálkozása, hogy úgy mondjam, tehát amit nagyon értékeltem, hogy azért valamit úgy jött ki, hogy valamit szeretne tenni azért, hogy a házasságunk megváltozzon. Tehát ez volt az a pont, amikor lelkesítő volt észrevenni azt, hogy végre őt is kezdi érdekelni. Mert eddig a pontig abszolút nem érdekelte, nem törődött. semmit, Nem láttam semmi olyat, hogy kooperált volna velem, vagy hogy utána nézett volna valaminek, vagy érdekelné valami. Tehát ő nagyon jól megvolt az ő életében. Talán látta rajtad, hogy szenvedsz, és érezte, hogy valamit tenni kell, mert érezte, hogy nincs jól úgy a családi állapotunk, amilyen volt, és gondolom, hogy akkor... Biztos, hogy ez volt, csak lesokkolta őt az én helyzetem, most visszanézve több mindent értek. Tehát annyira
megoldhatatlannak látta a helyzetet, és annyira óriási elvárásoknak tettem én ki őt, tehát hogy felé olyan elvárásaim voltak, amit ő úgy képzelt, hogy ezek olyan hatalmasok, amit teljesíteni ő nem tud. És valahogy le volt bénulva ebbe a helyzetbe, ebbe az állapotba. Tehát rájött, hogy mi az elvárásod a te részedről vele szembe, és ez az elvárás őt megbénította. Ezt akartad mondani? Például sokszor mondtam, hogy gyere, beszéljük meg a dolgot, gyere, beszélgessünk. Erre én nem tudok beszélgetni. Igen. Tehát, hogy hát mondom, olyan nincs, hogy nem tudsz beszélgetni, gyere, üljünk le, és beszélgessünk, de ő nem tudom, hogy mit gondolt arról, hogy beszélgetés. Tehát, hogy mit jelentett ez neki, soha nem beszélt róla, de több mint valószínű, hogy ezt hozta magával valahonnan, hogy ez őt sokkolta. Tehát, hogy ez leblokkálta teljesen, és menekült ettől a helyzettől. De gondolom, hogy pajzsként is emelte fel maga körül, hogy mikor jött ez a kérés felőled, hogy gyere beszélgessünk, akkor a legelső reakció az, hogy én nem tudok, csak azért, hogy védje magát. Mert mi, mint gyerekek, mondjam úgy, mikor olyan családi helyzetben vagyunk, amit érezzük, hogy konfliktus van, vagy valami, akkor legszívesebben kizárnánk, és minden olyan hasonló körülmény, mikor ér bennünket, akkor az első reakciónk az, hogy tudom, hogy kell reagálni, hogy én kívül maradjak ebből a konfliktusból, és akkor így viselkedünk, úgyhogy... És visszatérve az esetre, apu megtalálta ezt a hirdetést az interneten, és avval jött haza, hogy lesz egy családi hétvége, és hogy el kellene menjünk. Tehát ő jött az ajánlattal. Ez nagyon meglepett. Készültünk elmenni, szerdán szerettünk volna dél körül indulni. Tudtam, hogy még a cégnél valami elintézni valóim vannak délelőtt folyamán. Téged külön, te felébe jártál akkor iskolába, és apu még haza kellett délbe hozzon, 1 óra körül végeztél. És úgy voltunk egyezve, hogy azonnal indulunk, ahogy téged hazahoz feléből, apu. Elindult utánad a kocsival, fele-felé, körülbelül Csávás körül majdnem balesetezett, tehát egy biciklis úgy betért előtte jelzés nélkül, hogy ő majdnem elütötte. Hajszálon múlt a baleset. Ezt még az ember úgy véletlennek tudta be. Visszaérkezett a céghez, azt a videokonferenciát, amit én le kellett volna bonyolítsak addig, amíg ő megjön, kellett beszéljek a németekkel, utána azonnal kellett volna beszéljek a franciákkal. Amikor apu elment, én beszéltem a németekkel, úgyhogy tudta, hogy mire ő megjárja 1 óra, másfél, visszaérkezik, téged hazavisz, és akkor jön, és indulhatunk. Hát ez nem így történt. A németekkel befejeztem a videokonferenciát, mikor letettem a telefont, és próbáltam hívni a franciákat, elromlott a vonal, tehát nem ment a csatlakozás. A helyiek próbálták, az IT-sok megnézni, hogy mi a gond, orvosolni a problémát, nem tudták, ki kellett hívjuk a telefontól, a telefontársaságtól a javítókat, szervizelni kellett, sehol nem találtak semmilyen problémát, de egyszerűen a rendszer nem ment. Úgyhogy apu rég visszajött, 2 óra késés volt már, ahhoz képest, ahogy szerettünk volna elindulni, de reménykedtünk, hogy még aznap el tudunk menni, és akkor, ha el is szalasztottuk a megnyitót, legalább ott fekszünk le, ott leszünk, és reggel frissen kelve ott lehetünk az első előadásokon. Igen ám, de evel nem fejeződött itt be. Franciákkal megtartottuk valahogy kinnal bajjal későre a videokonferenciát, nem mehettem el a
anélkül. Úgyhogy muszáj volt, és utána elindultunk valahogy nagy nehezen. Közben apu lebeszélte, hogy az egyik kocsit a szervizbe hagytuk, és a Jeeppel elindultunk. Jeep, azt meg kell említeni, hogy a Jeep azelőtt volt a szervizbe, Bukarestben, a Jeep szervizbe, úgyhogy kapcsolószekrény volt cserélve, a olaj persze, kapcsolószekrény kicserélve, automata volt a Jeep, és a rodázs is meg volt csinálva neki, mert megjártuk Pécset és vissza, úgyhogy autópályán minden, ahogy elő van írva a kocsinak, és semmi gond nem volt a kocsival, rendbe ment. Na, mi elindultunk Vásárhelyről Brassó fele, hát a Göcsi tetőn, óriási nagy füstfelhő, nézz hátra, apu nem tudja elképzelni, mi van, azonnal megállt, elfolyt az egész olaj a kapcsolószekrényből. Tehát ott maradtunk az útszélén a kocsival, úgyhogy trailer kellett elvigye, tehát nem lehetett menni többet vele sehova. És amikor ez megtörtént, akkor apu kijelentette, hogy most már biztos, hogy el kell érjünk Stupinba. Tehát nem az ellentéte volt igen, az, hogy... Igen, meggyőzte az, hogy annyi minden történt aznap, 3 olyan szembetűnő dolog, ami meglepő, tehát mondjuk azt, hogy nem mindennapos dolog történt aznap, amiből ő arra a következtetésre jutott, hogy nekünk oda el kell érni, el kell menni. Most itt egy picit megállítlak. Nektek ez jött le, hogy el kell jutni. Más ember, mikor ilyen nehézségekbe ütközik, akkor azt mondja, jó, akkor ez azt jelenti, hogy nem kell megtörténjen. Honnan tudjuk a különbséget a kettő között? Hát talán onnan, hogy apu úgy gondolta, hogy ott megoldást találunk végre a problémánkra, és hogy pozitív megoldást találjál valami negatív dologra, és az nem akar összejönni, és te meg vagy győződve, hogy ott egy pozitív kimenetele lesz ennek a kiruccanásnak, vagy ennek az elmenésnek, vagy utazásnak, akkor gondolom, hogy azért jutott erre a következtetésre. Nem emlékszem, én most, ha így visszagondolok, nem emlékszem, hogy nagyon-nagyon akartam volna menni, vagy nagyon otthon akartam volna maradni. Tehát én olyan semleges állapotban voltam ezen a szinten már, tehát már úgy nem kezdtem remélni a megoldást. Ha azt mondja, hogy megyünk, ha azt mondja, menjünk vissza, megyünk. Tehát, hogy nem én voltam az, ezen a ponton, ezen a szinten, aki addig mindig én erőltettem. Mindig én erőltettem, hogy de menjünk, de ide, oda, evel beszéljünk, aval beszéljünk, tehát, hogy itt már úgy belefáradtam, már nem is láttam reményt szerintem. Valahol én úgy el voltam, hogy csak túléljem ezt a helyzetet, ugye a Jóistenbe kezdtem belekapaszkodni, és úgy olyan túlélési szintet ütöttem meg ezen a ponton. Na most apu intézkedett azonnal, telefonált szervizbe, hogy jöjjenek a kocsi után, hozzák a másik kocsit, amit a szervizbe hagytunk, az már szét volt szedve, fékpofacsere, meg ilyenek. Úgyhogy itt is húzódott az idő, el tudod képzelni. Mindent a helyére. Igen. És akkor valahogy megérkezett a Mitsubishi, és akkor az volt a kocsi, a második kocsink, és beültünk, és elmentünk. Hát dél helyett, dél olyan 1 óra, 2-kor számítottunk indulni, ez körülbelül már olyan este 9 volt, amikor Göcsről elmentünk, úgyhogy Brassóba, mire jutottunk, olyan 11 óra
után 12 fele. Na de a szobánk az le volt foglalva, tudtuk, hogy hol van, meg beszéltük telefonon útközben, hogy kulcsot az ajtóba hagyják, úgyhogy nem zavartunk senkit, a szervezés az megvolt. Megérkeztünk Stupénba, és másnap kezdődtek az előadások. Az előadások jók voltak, de ahogy mondtam már, és említettem, hogy engem mélyebbre és mélyebbre vittek. Mert mikor 2 ember kellett a jó kapcsolathoz, te tudtad, hogy az nem működik. Igen, nálad. Itt már volt tapasztalatom, hogy én már mindent megpróbáltam, és nem rajtam múlik, én bármit megtehetek most is, de egyedül nem fog menni. Tehát ez nem megy. Ott megismerkedtünk érdekes személyekkel ezen az előadáson. Az amerikai házaspár, aki 3 gyerekkel volt Amerikából, és azon kívül egy orvosházaspárral, akik Németországból jöttek, akik szponzorként szponzorizálták ezt az egész előadást Romániába, mert hálából, hogy az ők házasságukat is megmentette ez az amerikai házaspár. Ők érdekes volt az ismerkedés, mert először futottam össze én olyan házaspárral, akik ugyancsak örökbevett gyerekeket neveltek, nekik 6 gyerek volt örökbevéve, mint testvérek. És úgy megismerkedtünk, beszélgettünk, sokat nem nagyon ismertük még egymást, ott az első alkalom volt, hogy találkoztunk, és mielőtt indultunk haza, elbúcsúztunk, meghívtuk ezt az amerikai házaspárt, hogy esetleg jöjjenek még jövő nyáron el. Kicsit közelebb, Maros megyébe próbálunk majd szervezni mi is valamilyen előadásokat nekik, és szívesen lássuk, támogassuk ezeket az előadásokat. És ez a német orvos akkor hozzánk egy kéréssel fordult, mielőtt elindultunk haza, hogy 3 hónap múlva neki jönni kell Marosvásárhelyre, és senkit nem ismer Marosvásárhelyen, és nem lennénk hajlandók őt vendégül látni nálunk. Hát persze, lakás nagy volt hely bőven. Szerettük is a vendégeket, ezt már hoztam én otthonról, azt hiszem, ezt az örökséget. Ezt a apukástól örököltet, szoktam hallani a történeteket. Igen, és persze meghívtuk, és ezzel elindultunk. Hát az élet az ment tovább, kisebb-nagyobb hullámvölgyekkel megint, és a 3 hónap az túl hosszú volt ahhoz, hogy eszembe jussanak még azok az előadások, amiket ott hallottunk Stupénba. Vagyis nem sokat segítettek rajtam, és kezdtem megint nagyon, de nagyon mélyre csúszni, zuhanni. Na most ez alkalommal azt mondtam, hogy most már ebből elég volt, most valamit nekem tenni kell. Tehát nem fogom megvárni, hogy megint a depresszióba olyan mélyre menjek. Itt én lépek. És elérkezett az a pénteki nap, amikor a vendég kellett érkezzen, a doktor úr. Elkészítettem a szobáját, megfőztük az ételeket, megterítettük az asztalt. Igen, ám, de én ekkor eldöntöttem, hogy
ez volt az utolsó csepp, és érdekes, hogy nem emlékszem abszolút arra, hogy mi volt az utolsó csepp a pohárba. Tehát, hogy mi mozdított ki engem az egyensúlyból, tehát, hogy apunak melyik viselkedése. Nem tudom, ha apum volt. Én valamire emlékszem, de nem biztos. Velünk is gondok voltak, gyereknevelési problémákkal küszködtél. Ugye tinédzserek voltunk ekkor már, bejöttek a fiús dolgok, meg nem fogadtunk szót, meg ilyen-olyan dolgok. És azt hiszem, mi is hozzátettünk ehhez a csepphez a poharatba. Nem tudom, mert annyira hangsúlyban volt az én fejembe az apuval való kapcsolatom, hogy tehát, hogy ez volt a fókuszba. Értem. Hogy abszolút nem láttam a többit olyan súlyosnak. Lehet, hogy akinek jól megy a házassága, az pont a gyereknevelési gondokat nagyítja úgy fel, meg azok jelentik neki ezt a katasztrofális helyzetet. Tehát mindenki másképp éli meg. Mindenki másképp éli meg, úgy gondolom. Biztos, hogy a bosszúság, meg hogy nem fogadtatok szokva, ilyesmi, ez is tett hozzá, de ez nem késztetett volna engem arra, hogy aput hagyjam ott. Érted? Tehát, hogy csak nem ez lehetett a háttérbe. Esetleg, hogy nem állt mellém, vagy felpártolt titeket, vagy valamilyen, nem tudom. Érdekes, én sem emlékszem pont arra a dologra, ami történt. Arra emlékszem, hogy ez alkalommal minket se akartál magaddal vinni. Nem. Tehát kategorikusan ki volt jelentve, hogy maradtok édesapátokkal. Igen, tehát hogy azért gondolom, hogy... valami olyasmi lehetett, ami mindig gond volt, hogy én kijelentettem nektek valamit, és akkor ti kikerültetek engem apuval, egyezkedtetek, és apunál mindig volt megoldás. Pénz is mindig volt. Mindig elengedett. Valamit, mindig utána szaladt a tornacipőnkért, a kottat, minden mappáért. Igen, ez tényleg így volt. És lehetett valami ilyesmi, de végül is tehát, hogy az volt gyökere. A gyökere az lehetett a problémának, hogy úgy betelt, hogy hát ezzel az emberrel nem lehet. Tehát, hogy ez volt úgymond az én fejemben. Zsákutcába. Igen. És összepakoltam. Ezúttal véglegesen. Tehát addig soha nem akartam én ilyen komolyan meglépni ezt. Mindig fenyegettem, mindig elmentem, Bucsinba említettük már, és utána visszajöttem. De ez alkalommal nagyon komolyan gondoltam. Éreztem. Ez alkalommal nagyon-nagyon komolyan gondoltam, és érdekes, hogy most se volt tervem. Tehát semmilyen azon a ponton további tervem nem volt, hogy én most elmegyek. Azt mondtam, hogy kész, itt pontot teszünk ennek a kapcsolatnak, aztán majd kialakul valami, de nem volt semmi konkrét a fejembe. Tehát azt akarom mondani, hogy nem láttam kiutat, nem láttam megoldást. És ez kényszerített megint, ez vezetett engem oda, hogy meneküljek ebből a helyzetből. Annak ellenére, hogy nem volt terved, hogy mi lesz utána. Igen, tehát nem volt konkrét tervem, hogy mihez kezdek, mit csinálok, de már nem bírtam ezt a helyzetet, és kész, vége. Tudtad, hogy annak pontot kell tenni. Igen, mert nem akartam visszazuhanni, mert azt mondtam, hogy annyit tűrök, hogy megint baj lesz belőle, az erdő alá kerülök. Tehát, hogy ezt éreztem mindig magamba. És ettől féltem. Na most megérkezett a doktor úr. A vendég az ilyen gyönyörű családi hangulatban. Igen, de hát ezt már
azelőtt ezt már nagyon jól tudtam kezelni. Tehát egyből A diplomácia a előtt. diplomácia előjött, fel a mosoly, mintha semmi nem történt volna, és egyből feldobottam, egyből, mintha minden teljesen normálisan működne. Tehát, hogy eddig már ezt nagyon jól játszottam, ezt a szerepet. Megtanultad az élet Ez során. alkalommal nem voltam hajlandó ezt meglépni. Azt mondtam, vége, kész. Itt meghúzzuk a vonalat. Nem tesszük fel az állarcot. Nem tesszük fel az állarcot. Meg volt az asztal terítve 2 személyre, tehát apunak és a vendégnek. Igen, mi nem voltunk az asztalnál. És asztalhoz ültettem, fogadtam, megmutattam a szobáját, és én eltűntem a helyszínről. Felmentem még összepakolni a neszeszeremet. Azonnal észrevette a vendég, hogy normális, hogy vágni lehet a levegőt, ha így lehet ezt mondani, és megkérdezte aputól, hogy mi történik. Hát apu azt mondta, hogy hát sajnos én már megelégeltem ezt az állapotot, és itt van a vége, az utolsó csepp a pohárba, és kész, én megyek el. És doktor úr azt kérdezte, hogy megengedi, hogy esetleg beszéljen velem egy pár szót. Apu azt mondta, félig nevetve, kínjába szegény, hogy hát menj, lehet, hogy neked több szerencséd lesz, mint nekem. Én már mindent megpróbáltam, és nem működik. Nem felejtem el, most is, ha becsukom a szemem, előttem van, hogy kopogtatnak a hálószoba ajtón, én fenn voltam a hálószobába, fürdőből bepakoláztam, és belépett, és érdekes módon azt mondta nekem, hogy nem azért jöttem, hogy meggyőzzelek arról, hogy ne menj el. Ez úgy meglepett, tudod, mert nem erre számítottál. Ha valaki feljön egy vendég hozzád, és tudod, hogy milyen helyzet van. Próbálja megmenteni a... Igen, és tudod, hogy apuval volt egy 10 perce, 15 perccel beszélgetni, te már következtettél, hogy apu mindent elmondott, és tudtad, hogy körülbelül mi lesz, miért jön ő hozzád. Próbálnak meg puhítani. Igen, meggyőzni. És ez a helyzet, ami akkor ott történt, csak most esett le nekem nemrég. Hogy mi is történt, és hogy milyen érdekes, filozófiával közelített meg, és ugyanezt a filozófiát láttam meg a Jézus életébe, amikor a kútnál ült Jézus, és jön az asszony vízért. És ő nem kezd az asszonnyal beszélgetni az asszony problémáiról, hanem mikor megközelíti az asszonyt, akkor egy szívességet kér tőle. És pont ez történt velem is. Azt mondta, hogy hát ő tudja, hogy miben vagyok, ő is volt itt, ő is ezen átment, amikor betelik a pohár, ezt nem lehet megkérdőjelezni, de ha tennék én neki egy szívességet, és meglepett a kérése. És kérdem, tessék, mit tehetek én érted? Azt mondja, hogy hát neki előadást kell tartani ma este, és ha lennék hajlandó velük elmenni, tehát mint az egész család, ha elmennénk az előadásra,
most már pont így mondta, 2 óra ide vagy oda, pluszba vagy mínuszba. Hány éve vagytok házasok? Azt kell, elmondom, már 20. Hát azt mondja, most már 2 óra ide vagy oda, 20 év után nem férne bele? Azt kérdezte tőlem. Hát mondom, tiszta igazad van, belefér. Ő megmagyarázta, hogy miért lenne neki erre szüksége. Azért, hogy nem ismer senkit Vásárhelyen, és hogy akkor támogatnánk a jelenlétünkkel, hogy Bár ne valaki kavar. ismerősök. Igen, és hogy ő, mivel ő is ezen a helyzeten ment keresztül, akkor esetleg felkavarná ez a helyzet, ami velem történik most. És úgy hamar mérlegeltem, mielőtt választottam, úgy a fejembe, jól emlékszem. Hát azért annyira önző nem lehetek így magamban. Ez az ember eljön ide Németországból, a Jóisten ide küldi, hogy előadást tartson. Ennyire önző nem lehetek, hogy ne támogassam az Isten munkáját. Hogy az én életem milyen, az nem érdekes, de hogy az Isten munkáját is elrontsam, most csak azért, mert én magam körül forgolódok, ezt azért nem akartam megtenni. És mondom, de igen, belefér, mondom, eljövök veletek az előadásra. Persze egyből fel az állarc, felöltöztünk, mintha mi se történt volna, elmentünk az előadásra, és érdekes, hogy mielőtt az előadásra elmentem, tehát a szándékom nem változott meg. Tehát fejemben úgy volt, jövök haza, és akkor indulok. Tehát, hogy ez csak egy ilyen zárójel lesz az életemben, egy kitérő. És elmentünk. Ő az előadáson elmondta a megtérésének a történetét, hogy mentette meg őt Isten az utolsó percbe attól a szándékától, hogy ő válni akart, és hogy lépett az Isten közbe, és hogy milyen ígéreteket kapott a Jóistentől, hogy ő boldog fog lenni, akkor is, ha az ő fejében úgy van, hogy evel a személlyel, akivel él, ő boldogtalan, és van már 20 éves tapasztalata, hogy boldogtalan, és mégis a Jóisten megígérte, hogy ő boldog fog lenni, anélkül, hogy elváljon. Tehát, hogy erről szólt körülbelül neki a megtérési tapasztalata.